Kérlek, régi magyar szokás szerint óra szemelek. Köszöntöm sokféle megszentelt hazánkat, megyen áldott te sága föld, Istentől megáldott. Mátrának bércein, büszke koszorúján, a Balaton partján, a Duna-Tisza táján, örökkön, örökké szép magyar szó zengjen, népének szívében magyar vér pezsegjen. Véres, borús napok ránk ne villadjanak, szerelem virágai mind bújjanak. A volt is hazánknak sok nehéz órája, osztoztunk mindnyájan a nehéz fájdalmában. Hisz vittek a fellegek, s el is mentek megint borúra, derüljött az igazság szerint. De ne félj, édes hazánk, nem hagyunk el téged, hisz hűséges fiaid vagyunk, és leszünk Istenéket. Van még virág, van még a zavaros réten, van még napfény, van még fönt a magyar égen. A haza az első, feledni nem szabad. Hazánkért, és az itt egybegyűltekért ürítem én ma este itt a poharam, és mind, kik együtt vagyunk, e jó kedvű társaság, igyak ki mindenki végső cseppig poharát, és amíg issza, magába mondja, szíve, szája, adj uram, szép jövő a mi kis hazánkra, egészségére mindenkinek! Ezt ütött valami?